Ja, itt kellett aha. megfogni. Ja, ez volt konkrétan az. Kondenzátorok, igen, itt a, de mindegyik van, tehát van ott még, itt vannak a többi vezérlő Ja, doboza. igen, láttam. Hát ezt külön Viktornak mutatnám, tehát a Heringéz 5-ös Olga Ferenc Viktor még állt, van ilyen hívója, hogy a, ez a, hogy is mondják, ez a R111 rádiószerelés part 4, ez a 4-es lesz, Igen, igen. igen. Tehát, hogy így ki lehet nyitni azért, ezt a vezérlő doboznak az elejét, rájöttem az ott, hogy van 6 darab csavar. Itt a másikon lehet látni, itt vannak a csavaroknak a helyi, tehát ezeket a csavarokat, ha kicsavargatjuk. És akkor van ilyen pánt, és le lehet hagyni. Ki lehet nyitni, és akkor egy ilyen automatikusan megtartja az egészet, és a panelokat így ki lehet húzni, itt le kell fogni, így, ja, és akkor könnyű szerelni. És akkor így kijön be ezt a répészük így, kihúzzuk így, és akkor itt vannak a dolgok. És akkor pont itt már itt a, ezeket a kondikat cserégettük ki, mert ezek a primitív tantál kondik, mondjuk ez nem, de itt van az asztalnak többi, ennyi, csak ennyit cseréltem ki. Lász. Tehát ezek a kondik lettek itt. Azok az a magyar gyártmány, ez a kék, zöld, meg sárga, meg piros, ezek halott kondik, tehát ezek a magyarok nem stimmelnek. Ezek jók, ezek a fajta kondik, amik benne vannak, ezek, mert ez meg valami német kondi, és ezek bírják, ez egy gond. És akkor ezeket még ki lehet cserélve, tehát összes, aztán így szépen be lehet pakolgatni. Ugye ez volt az a PJ felszerelés. Gondja tulajdonképpen, hogy ezek a kondik átvezettek, és akkor a, igen. van benne két darab művelet, vagy ezért. Például 5 darab műveletelésítő, és akkor megbolondította a munkapontjait, aztán nem működött az egész jelent. És akkor most már így tökéletes. És akkor így, és így be lehet szépen így a modul rendszer dugni, és akkor így működik. És akkor még egy zajzár fokozat való, az meg ez. És teljes, ez meg pedig ilyen mikroelektronikai vállalat, ez a BH3A modul, a másik meg a Remix, ez a BH6-os modul, és akkor ezt csinálja tulajdonképpen a zajzár fokozatot. Mert a, eredetileg gyárilag a 111-es rádióban nincs zajzárfokozat, és akkor ezzel oldották meg, hogy csináltak egy ilyen külső zajzárfokozatot, és akkor így komplet a dolog. És itt utána a másik modul meg a, ez a mikrofon erősítő fokozat, ez így komplet itt meg van, át van alakítva, itt van betéve a, mert dinamikus mikrofonok vannak, tehát itt van a, ez maga, az is igen, de ez maga a dionikus mikrofon, ez a busz mikrofon, nem mindenki látott. Az tényleg, igen. 7-es buszon ebbe szóltak bele, hogy kérdez, zárvajtok záródnak. Ez dinamikus mikrofon, és tönkre megy, a, elszáll a tekercs benne, tehát tönkre megy a, és elszakad a tekercs, nagyon vékony, ilyen 1000 mm-es tekercs van benne. Tönkre megy, és akkor most ezt átalakítottam, ez már kész működik. Beleszereti egy dinamikus mikrofon kapszulát? Nem, hanem egy elektronikus mikrofon betét, szépen itt lebombáztam. Jaj, kiszedtem, és akkor most elektronikus betét van, annak meg kell feszültség, tehát annak kell előfeszítés, és akkor itt kapja meg a feszültséget a, ezen a potin keresztül be van állítva, és akkor működik tökéletes elektronikus betét, és akkor ebben meg ilyen dinamika kompresszor van, és akkor szépen tudja szabályozni itt a mikrofon erősítést, és akkor így működik tökéletesen. Tehát ez a, ez a fokozat, és akkor utána itt van még egy. Ez itt óvatosan kell visszadugni, meg ilyen spéci fiókok vannak, és akkor ez a negyedik fiók. Ezek a relé fokozat, rá is van írva, hogy azt mondja, hogy jelfogós egység és kapcsoló áramkör. Tehát itt megvan itt. És akkor ezek vezélik itt a két rádiónak a adásvétel, ez az, az indítás dolgokat. Milyen faszar elég. És akkor így működik a rendszer, tehát ez a, ez a technológia. Mi ez, Tibi? Mi szólít nekünk a rádiónak? Valami délőtt. Nagyon jó. És akkor ez maga a szerkezet, és akkor így komplet most be van üzemelve. Ezt így bedugjuk itt a mikrofont, ez a dispatcher mikrofon. Azt a kurva, nem mondod, hogy ilyen a csatlakozó, hogy itt járnak a tüskék. Ez din, hát ez szabványos din. Hát de tudod, a mikrofonon kéne lennie, nem? Hogy ez ilyen, hát ez... lenni, ez fordítva. Ez kifolytották. Hát ez valami BHG, BRG vagy nem tudom, valami, ez valami nagyon dizájnos. Hú, az alján az a zöld posztó, ez nagyon, az ilyen tudod, ez nagyon klasszikus ilyen izében rulett játéknak a posztója. Ez onnan van persze, úgyhogy tudok, hogy a posztó, azt elhoztuk, azon, most már miért? Na mindegy, ez a lényeg is. Hát ott nehogy főkanistolja az asztalt, tudod, persze. A dolgokat, itt a politúrt meg. Na és akkor itt össze van az ember, ez is meg ide. Kapcsoljuk valósz. Akkor be gyorsan. Na, itt teszik itt a rendszert, itt egy kis helyet csinálunk, és akkor itt adunk villanyt. Tökéletes, jó, és akkor itt a működik, és be van állítva.
átjátszó üzem, retranszláció, minden. Tehát itt vétel, adás, zajzár, minden, fokozatok. Hangerő. Antenna van rajta? Minden, minden, ahogy. Minden, oké. Csak az van, persze, csak az. Breko. Ó, fú, az anyád. Gerjedtünk akkor. Egy. Nagyon jó, nagyon jó. Tökéletes, nagyon jó. És ezzel lehet beszólni, ez az egyes csatornára adja ki a jelet, és akkor az a rádió az egyes. Tehát, hogyha ezt ja, értem. Van, aha, látom, hogy itt vívva adás, vétel, minden. Adás, vétel. Ez az egyes rádió. Működik. És ez mi ez? Ez hozzávaló valami? Ez a tápegység. A tápegység persze. Ez van, ja, látom, ott megy a kábel. 24 voltból a sok millió feszültséget. Ja. Tehát ez a szerkezet. És akkor ugyanis, hogy itt van a kontrollvevő. És most 29%-on vagyok ezzel a rádióval. A Simplex ad és vesz 29%-ot. És akkor a rádió, az van 29%-on. Uh-huh. Az a rádió, ez a B rádió, ez pedig 29.00-án van. Igen, az a rádió. Ez a B rádió, ez pedig 29%.